Még egyszer. Még Neked egyszer. is. Neked is. Még. Boldog karácsonyfa, neked is. Neked is, szívem. Neked is boldog karácsony. Boldog karácsony. Jaj. És hogyan énekelte a bácsi? Zó. Szulika, szulika, szulika. Boldog karácsony. Boldog karácsony. Jaj. Nincs a cipőkék. Pik. Pik. Cipőkék. Tetszik a karácsonyfa. Tetszik. Jaj, de jó. Boldog karácsony. Boldog karácsony. Boldog karácsony neked is, Zsigmond. És hogy hívnak téged? Este vagyok. Este vagyok. Elmentem a boltba. Minek? Most tékát. Mit? Hozom valamit. Hozol valamit? Aha. Az eltörik. Add ide. Azt nem szabad csillag. Mit veszel a Összeroppan. boltba? Zsigmond. Várjál, ezt visszateszi Mit veszel a mama, boltba? Inkább visszateszi mama. Úgy Jó? szép az a karácsonyfán. Visszateszi ide, jó, hogy ne érd el. Így. Úgy boldog És csak. mit vettél a boltba? Boldog karácsony. Jó. Ajándékot? Ajándékot. És mit kaptál ajándékba? Jézuskához Hozta. És még mibe volt az ajándék? télapok. Nem, csó. Csomag. És ki szereti a csomagot? Ki szereti a csomagot? Ki szereti? Hoztam mamának. Mamának, mert a mama szereti. És mit kaptál még karácsonyra? Mit hozott neked még a Jézuska? Bic. Bizony. Bic. Biciklit. Hova vitte Jézuska? Kihez? Kihez vitte Jézuska? Bicikli hol volt? Ajándékba. Ajándékba, de kihez vitte? Mondd el. Nincs. Pap? Pap? Hova? Papa? Papához. Apához. Igen. Ne bánsd azt, szívem. És mit csinál a karácsonyfága? Mit csinál? Szúr? Szól. Hol szúrja? Hol? Karácsony. Elmenni. Elmenni? Jó. Levegyen a mama? Levegyen a mama. Mama levegyen? De akkor még annyit mondjál, Zsigmond, hogy jó, persze. Apásia. Ide mond a Ide, mamának. mondd. Jó kisfiú vagy? Jó, persze? Kaya. Jó kisfiú vagy? Persze. Persze. Ott is van a karácsony. Ott is van ág, is igen. van. De mondjad? Hallod? Mondd azt, hogy jó. Jaj, lementem. Jaj, lementem.